Ha úgy érzed, nincs elég barátod, akkor ez a két tipp mindenképpen segíteni fog. Az első és legfontosabb, hogy nézd meg, hogy kikkel szeretnél megismerkedni. Nyugodtan írj egy listát magadnak róla. Majd az elkövetkezendő 30 napban minden nap ír rá legalább 3 emberre. Lehet ez egy sztori reagálás, vagy csak szimplán egy kedves üzenet. Hidd el, nagyon sok ember ugyanúgy érzi magát, mint te, csak szimplán nem meri bevallani magának. Ez 30 nap alatt 90 embert jelent. Ami azt jelenti, hogy ha csak 10%-a ezeknek az embereknek tényleg olyan normális, mint amilyennek gondolod, akkor 9 új ismerősöd lesz. A második tipp, hogyha ezekkel az emberekkel már megismerkedtél, és tényleg egy hullám hosszon vagytok, akkor kérdezd meg őket, hogy van-e olyan ismerőse, akivel szerinte én jól kijönnék. És az esetek nagy többségében van. Szimplán csak meg kell kérni, hogy mutasson be titeket egymásnak. Én pontosan ezzel a rendszerrel indultam el, amikor az üzleti kapcsolataimat kellett felépíteni, és bátran mondhatom, hogy az egész életemet megváltoztatta, hogy jó emberekkel vettem körben magam. Lásd az OM csapat. Szerintem ezt nyugodtan csinálhatnánk egy challenge-re is. Úgyhogy írj egy tűzemojit, hogyha benne vagy, és kipróbálod magadat ebben a 30 napban. Úgyhogy hajrá!